Juhász Erzsébet. A régi ház. Lépten-nyomon meggyűlik a bajom a felnőttekkel. No meg a testvérem se különb, ő is folyton anyát és apát utánozza, ahelyett, hogy a saját fejével gondolkodna. Itthon, városon én is a legtöbbször kénytelen vagyok igazat adni nekik. De amikor elutazunk falura, a régi házba, rögtön kiderül, hogy nekem van igazam, nem pedig nekik. Amilyen unalmas tud lenni itthon az élet, annyira érdekes a régi házban, ahol akkora szobák vannak, mint itt a játszótér a homokozóval együtt. Az egyik szobában még egy igazi hinta is fel van szerelve. Azon hintáztattak bennünket kicsikorunkban. Úgy röpültünk, mint egy igazi vásári körhintán. Itthon emeletes házban lakunk, méghozzá a 10. emeleten. Egy örökké valóság, míg leér a felvonó a földszintre. Mire lekeveredek innen, ebből a toronyból, a legjobb játszóhelyeket már rég elfoglalták a szomszéd gyerekek. Se focizni, se kosarazni, még biciklizni sem lehet, mert vagy én ütném el a gyalogosokat, vagy egy autó gázolna el engem. Nincs hely se a járdán, se az úttesten. Egy szóval, tele van viszontagságokkal az életem. Amikor végre elutazunk falura, anyáik szerint nem lehet velem bírni. Kiabálnak, hogy öltözzem át, mielőtt játszani kezdenék, mert összepiszkolom a ruhámat. Hiába magyarázom, hogy nekem arra nincs időm. Folyton méltatlankodnak. A régi házban mindig rengeteg dolgom van. A padláson már hosszú évek óta kutatok, de a mai napig sem sikerült mindent felleltároznom. Hogy ott mi minden van, el sem lehet képzelni. Például legutóbb rábukkantam egy régi katonaládára még az első világháborúból. Vele járta meg a frontot az egyik dédnagyapám. Csuda izgalmas élete lehetett. Kár, hogy nem készült belőle film. Nagyapa mesélte, hogy az apja, mármint a dédnagyapám, amikor az Isonzónál harcolt, ez egy folyó Észak-Olaszországban, ezt jól megjegyeztem. Akkor olyan szárazság volt, és akkora vízhiány, hogy a lópaták nyomának bemélyedésében felgyülemlett esővizet is kiitták a katonák. Nagy hős lehetett a dédapám. Annyi biztos, ha már mindezt kibírta. És ezen felül még harcolni is kellett az ellenséggel. Kár, hogy már régen nem él. Pedig én most nagyon szívesen kikérdezgetném. Biztosan megvan valahol a padláson a dédnagyapa régi fegyvere is, csak eddig még nem sikerült rá akadnom. A régi ház másik nagy titka a kert. Lépcsőkön kell fölmenni, mert a kert a Vajhegyen van, ahogy anya mondja. A falunak ezt a részét ugyanis Vajhegynek nevezték el a régiek. Elég moris, de azért tetszik. Nem hegy ugyan, csak egy kis emelkedés. De azért nagyon jó, hogy a mi kertünk a Vajhegy nevet viseli. Régen, amikor még nagyon kicsi voltam, sikerült alaposan becsapnia a testvéremnek. Azt mondta, ültessem el az apró pénzeimet a Vajhegyen, és majd meglátom, nagy pénzek nőnek ki a földből, csak jól meg kell locsolnom. Tudom, sok gyereket becsaptak már ezzel a mesével. Elég nagy szégyen, hogy én is közéjük tartozom. El is ültettem apró pénzeimet, de a testvérem úgy lehülyézett, hogy nem győztem dobálni egész nap. Barackmagokkal találgattam. Elég nagy sikerrel, pedig legszívesebben bömböltem volna. De aztán mégiscsak sikerült alaposan megbosszulnom a dolgot. Elástam az itthonról elcsent fürdőszoba kulcsot is, hogy a testvérem ne bírja magára zárni az ajtót, ha fürdeni akar. S amikor a titkot elárultam, s a család elő akarta keríteni a kulcsot, bölcsen csak annyit mondtam, várjátok meg, amíg kinő a földből.
Még gödröt ástam mindkét alkalommal. És ekkor jöttem rá, hogy a föld mélyén egész biztosan rengeteg kincs rejtőzik. Évek óta folytatom már ásatásaimat. Eddig még csak régi edénydarabokra sikerült rábukkannom, de nem adom fel a reményt. Azt mondják, hiába bizakodom, avarsírokra biztosan nem fogok rábukkanni. A testvérem azzal bosszant, hogy találtam-e már régi csigát és kagylót, mert hogy itt valaha a Pannon-tenger húzódott. Szerintem az nagyon-nagyon régen lehetett. És biztos vagyok benne, hogy egy szép napon sikerül majd kiásnom azt a réges-régi gyönyörű szép várost, amely a visszahúzódott tengerhelyén felépült. Azt a rég elsüllyedt, föld alatti várost, ahol még boldogok lehettek, a magamfajta gyerekek is.